Sziasztok! Én Renátó vagyok, a mai videó pedig a Vivo X100 Pro mobilról fog szólni. Ez egy kamerás fókuszú telefon, Zeiss kollaborációval. A DxOMark szerint az élmezőnyben van a fotós képességeivel, igaz? Ára is van. Körülbelül 440 000 forintért lehet megvásárolni az Alzán hivatalos forrásból. Hogyha kíváncsi vagy rá, akkor jó videót nézel, kezdjünk! A kicsomagolás annyiból érdekes, hogy jó széles dobozban érkezik. A kibontás után a telefon fogad egy papírtasakban, alatta az egyik fakban egy SIM-kiszedő, egy nagyon jó minőségű fekete szilikontok, valamint némi papírmunka található, a másik fakban pedig egy mindkét végén USB-C-s töltőkábel, valamint egy 120 wattos töltőadapter lesz még, így teljes a csomag, minden van, ami a telefon használatához kellhet. Nézzük a telefon külsejét. A hátlapon a kamerasziget eléggé hangsúlyos, hasonlóan, mint a Xiaomi 14 Ultránál. Jó nagy, de ez azért van, mert a fő egység 1 incses szenzort kapott, a telefotól pedig úszó lencsét, ezeknek el kell férniük valahol. A Professional Photography és az Extreme Imagination, valamint a Zeiss felirat komoly kamerás képességeket sejtett. A telefon szélei le vannak kerekítve, ahogy a kijelző is kapott egy kis lekerekítést sokak bánatára. Kézben fogni amúgy remek érzés, érezni, hogy ez egy drága telefon, de a hátlap extrém csúszós, és ismerős lehet már a OnePlus 12-ből, ez konkrétan ugyanaz a csúszós, rücskös, csillogos felületű üveg. A keret alu, az előlapi üveganyaga viszont nem ismert, ezt a gyártó nem közli, de van rajta gyárilag egy fólia a karcolások ellen. Van vízállósága is, IP68-as, tehát vízbemerítést is bírnia kell. A kijelző egy jó nagy, 6,78 hüvelykes LTPO AMOLED, 1 és 120 Hz között váltakozó képfrissítéssel és 3000 nites maximális, pontszerű fénysűrűséggel. A felbontás és a pixelsűrűség is jó, 1260x2800 pixeles a felbontás, ez 452 pixel per inch, tehát a kép élessége szuper. Van HDR10 Plus is, és 100%-os DCI P3 színskála lefedettség. Jó a kontraszt, jó a mozgás megjelenítés, jók a színek, az élesség is remek, valamint van Always On Display is. A tartalmak szuperül néznek ki rajta, nincsen vele semmi gond, ne értsetek félre, tényleg nagyon jó, de ezen az árszinten azért már vannak jobbak és fényesebbek, ennél nagyobb felbontással is. Ezzel körülbelül egy nagyon hasonló, szinte megegyező panel van a 2 hete tesztelt Vivo V40-ben is, de az fele ennyibe kerül, szóval azért elájulni nem kell tőle. A kijelző alá építették az optikai ujjanyomatolvasót, ez gyorsan és pontosan működik. Hangzás terén sztereó hangszórókat kapunk, az alsó hangszóró és a beszélgetési hangszóró dolgozik össze. A hangzás jó, hangos, de max hangerőn azért van némi torzulás, valamint basszus is lehetne több. Korrekt teljesen, de szintén ezen az árcímkén azért vannak ennél jobban szóló telefonok is. Hardveresen a MediaTek csúcs chipjét rakták bele, a Dimensity 9300-ast 16 GB RAM-mal és 512 GB szupergyors UFS 4.0 tárhellyel párosítva. A RAM duplázható is virtuálisan. A Dimensity 9300-as pariban van a Snapdragon 8 Gen 3-mal, hasonló számokat hoz benchmarkokon, mint a Qualcomm chipje, szóval a legjobbak között van a telefon hardveres téren. A hűtés igény nagy, de csúcschiphez képest egészen jól megbirkózik vele a telefon, a hőmenedzsment kicsit jobb, mint a 8 Gen 3-nál, a stressztesten 56%-os stabilitással tud futni, igaz, ilyenkor tűzforró, megfoghatatlan a telefon. Normál használat során viszont csak átlagosan melegszik, nincsen vele gond, játszani is lehet rajta, bármit elfuttat maximális beállításokon, valamint van egy Ultra Game mód is, egy rakat játék alatti beállítási lehetőséggel. Szóval Craft az bőven van a telefonban, teljesítményben tényleg az élmezőnybe tartozik. Adatkommunikáció fronton minden téren kiváló a készülék, a Dual SIM mellett van eSIM lehetőség is, Wi-Fi-ből a 7-es szabványt is ismeri, és 5.4-es a Bluetooth szabványa, van NFC is, valamint infraport is, és az USB csatlakozója is 3.2-es szabványt ismer. A GPS, térerő, a hívások minősége tökéletes volt a teszt során. Az operációs rendszer egy Android 14 alapú FunTouch felület, ami teljesen személyre szabható. Alapvetően nagyon hasonló az alap Androidhoz, csak annál több benne a személyre szabási lehetőség.
Az értesítési sáv, a modulok, háttérképek cseréje, színpaletták cseréje, az a szokásos. A lezárási képernyő is módolható, innen változtatható a mindig bekapcsolt kijelző, a gyorsindító ikonok is módosíthatók itt, vagy akár az animációk, akár lapozáskor, akár az újnyomat animációk, akár a töltési animációk, stb. Tehát mindenre van több lehetőség. Van lebegőablak, osztott képernyő, intelligens oldalsáv és szuper egykezes használati lehetőség is. A Galéria app tud törölni a képekről oda nem illő dolgokat is az AI segítségével. Gyors és jól használható, stabil, szerethető rendszer ez, és egyáltalán nincsenek előre telepített alkalmazások a Google és a Vivo gyári alkalmazásokon kívül, valamint reklámok sincsenek benne. 3 év szoftveres támogatást kap a Teló, tehát Android 17-ig lesz támogatott, de a konkurensek azért többet szoktak ennél adni. Az aksi elég nagy, egy 5400 mAh kapacitású telep került bele, az üzemidő pedig elég jónak számít. Akár másfél-két nap üzemidő is hozható vele átlagos használattal. Zászlóshajó telefonok esetén ez elég ritka, a PC Mark üzemidő teszten gyakorlatilag a legjobb eredményt hozta a zászlóshajó telefonok között. A töltése is gyors, a telefon 100 wattos töltésre képes, a mellékelt 120 wattos töltővel 33 perc alatt fullra tölthető, de 15 perc alatt is 59% rakható bele. Van vezeték nélküli töltési lehetőség is, méghozzá combos, 50 wattos, és visszatölteni is tud, szóval üzemidő és töltés terén kiemelkedően jó a készülék. Kamerák. Ez a telefon fő lényege, a speckó Zeiss optikák, 1 incses főszenzor. A fő egység egy 50 megapixeles Sony IMX989, 8 tagú Zeiss lencsével, ami a Zeiss féle nanokristály bevonatot is megkapta. Az ultraszéles is 50 megapixel autofókusszal, és van egy 50 megapixeles 4,3-szoros natív zoomú úszólencsés autofókuszos telefotó is a hátlapon. Az előlapi kamera 32 megapixeles, ez fix fókuszú. Az elsődleges egység 8K videófelvételre is képes, a többi pedig 4K 60-ban van maximalizálva, valamint van 4K-s portré videó mód is. A kamera applikáció mindent is tud, van Pro mód, nyers fotó lehetőség, de astrofotó vagy superhold opció is adott, valamint a képek 3 féle színkalibrációval készíthetők, élénk, texturált és Zeiss természetes módban, a fotókat én utóbbiban készítettem most is. Nézzük is a képeket. A fotók kiemelkedő minőségűek, természetesnek hatnak, a színkezelés, a dinamika, részletesség, zajkezelés kiemelkedően jó. Top képek ezek. Van kétszeres digitális zoomja, a fotók azzal is kiemelkedő minőségűek, nem romlik a minőség hála a nagy szenzornak. Az ultraszéles is elég jó, a látószög ugyan nem kiemelkedő, de színkezelésben, dinamikában, részletességben és zajkezelésben ez is remekül teljesít, a fotók szuperek. Van autofókusza, így makrozni is tud, bár erről inkább majd a telefotónál. A telefotó egy igazán komoly darab, 18 centi távolságtól végtelenségig tud fókuszálni. A fotók kiemelkedően jók, nem tudok belekötni, színek, vonalélesség, dinamika, részletesség, minden remek, nagyon jók ezek a fotók. 10-szeres nagyítást is tud kiváló minőségben, digitálisan zoomolva, bőven-bőven használható így is, valamint remek makróképeket is tud készíteni, zseniálisan jó ez az egység. Ahogy a portréban is nagyon top a Teló, rengeteg beállítási lehetőséggel. Például a bokeh stílusa is változtatható, valamint van 5 féle portrémód stílus, valamint 24, 35, 50, 85 és 100 mm-es fókusztávolság is. A fotók kiemelkedőek, mindegy, hogy melyik módot használja az ember, gyönyörű a háttér elmosás és élettel teliek, valamint részletesek a képek. A selfie egység alapvetően jó képeket készít, nincs vele bajom, de a dinamika tartomány itt nem annyira jó, nagyon erős napsütés azért eléggé meg tudja trükközni ezt a kamerát. Éjszaka van automatikus éjjeli mód, a fotók így is gyorsan készülnek, a nagy szenzorok miatt ritkán kapcsol ez be. Az elsődleges képei remek minőséget képviselnek éjjel is, szuper kontraszt, színek, dinamika és részletesség jellemzi a fotókat, az ultraszéles képei is jó minőséget képviselnek, kevés fény esetén, jók ezek a fotók is, de nyilván kevesebb a részlet és elmosodottabb a végeredmény. A telefotó is nagyon jó éjjel is olyan erős, mint nappal, és nem számít, hogy melyik nagyítást használod, 4,3-szoros és 10-szeres képekben is nagyon erős.
Videózni nappal mind a 3 hátlapi kamerával szuperül lehet. Mindegyik kamera esetén remek a színkezelés, a részletesség és a dinamika is, nagyon jó videókat lehet vele készíteni. A stabilizálás is jó mindegyik egység esetén, szép, sima videók készíthetők, és séta közben is stabil a felvétel, az elektronikus stabilizálás jól teszi a dolgát. Éjszaka az elsődleges kiemelkedően jó videókat tud készíteni, minden részlet látszik és kevés a zaj. Az ultraszéles és a telefotó végeredménye is jó, minden szuperül látszik, de ezek a felvételek sötétebbek és lényegesen több a zaj is, elmosodottabbak a felületek, de szerintem így is rendben vannak. Szóval összegzem, a Vivo X100 Pro körülbelül 440 000 forintért kapható most, és ezen az áron zászlóshajó telefonok között nagyjából átlagos felhozatalt kapunk, de az átlagnál jobb kamerás képességekkel és sokkal jobb üzemidővel. A kialakítás ezen a szinten átlagos, kijelző terén sincs semmi extra, a teljesítmény az hozza a kötelezőt, szoftverben viszont mások hosszabb támogatást adnak. Az üzemidő az itt tényleg kiemelkedő és nagyon gyorsan is tölt, valamint kiemelkedő kamerákat kapott a telefon. Hogyha a kamera a lényeg neked, akkor ennyi pénzért ez egy jó opció, de azért kijelzőben, kialakításban vagy szoftverben lehet jobbakat is találni ebben a kategóriában. Egy abszolút kellemes telefon ez, és tudom ajánlani, de nagyon sok jó telefon kapható még ezen az árszinten, szóval választék, konkurencia az van bőven. Nektek hogy tetszik? Írjátok meg kommentben. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobiltesztekre. Köszi szépen még egyszer is, sziasztok!